Bújtor István szombaton lett volna 70 éves. Ez alkalomból rendezték meg a színész kedvenc balatoni településén, Tihanyban a Bújtor emléknapot. Nyomoz együtt Ötvös Csöpivel címmel még játékos vetélkedőt is tartottak. Az akadályverseny a legendás magyar kalandfilm a Pogány Madonna forgatási helyszínein zajlott. Meg tudod nekünk mondani, ki volt az az Ötvös Csöpi? Egy nyomozó. És melyik filmben? A Pogány Madonnában. Láttad már ezt a filmet? Láttam. Kivel szoktad megnézni? Anyával, apával, meg az egész családdal. Bizonyára nem sokan vannak azok, akik nem ismerik az első magyar bunyós filmet, melynek főszereplője és rendezője is Bújtor István volt. A Pogány Madonna Tihanyban játszódik, és ennek apropóján rendeztek ma elsősorban gyerekeknek egy vetélkedőt a forgatás helyszínein. De a kisgyerekeknek, az általános iskolásoknak azért nem sok tudomásuk volt Bújtor István itteni tevékenységéről, és nekünk elsősorban az volt a célunk, hogy mindamellett, hogy megemlékezünk Bújtor István 70. születésnapjáról, a gyerekeket szerettük volna ebbe a játékba bevonni. A vetélkedőre bárki benevezhetett, így aztán volt még pécsi versenyző is. Csopakon töltöttünk egy pár napot, nyaraltunk, és láttuk a helyi újságba ezt a programot, olvastunk róla, és mivel az egész család nagyon szereti a Bújtor István személyét is, meg a filmjeit is, a kisgyerekkel eljöttünk ezekre a programokra. Az igazi sláger egy korabeli Lada típusú, kék-fehér színű személygépkocsi volt, melynek különös ismertető jele volt az oldalára festett rendőrségfelirat, valamint a tetején a makkos villogó. Ugyanilyen jármű szerepelt a Bújtor filmbe is, meg még későbbi filmjeibe is, amíg a modernebb autók nem váltották fel ezeket a Lada gépkocsikat. Az Ötvös Csöpis nyomozós játék a tihanyi Bújtor emléknap része volt, ugyanúgy, ahogy az a kiállítás, melyet a színész emlékeiből állítottak össze a helyi művelődési házban.